Sziasztok, srácok! A Bendikével fogunk itt cuccolni. Mennyi skin van csak? Gyerekek. Arra. Ja, akkor custom. Na, meghívtuk a Bendit. Elvileg nem sokára csinálni fog. Reméljük. Meghívtuk. Gyere már be! Ember, na végre. Srácok, hogy ki fog menni a héten egy csomó videó. Ma lesz egy epikus videó is. Lehet. Nem biztos, de szerintem kék szép. Logos wave, hoppa, hopp, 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 hopp. Jó régen stumble-eztem. Jump glitch már is nyomfogtásul lehúz a blokk. Ne bukszolgassál itt engem. Itt barom. Beadtam a clutchot. GG. GG-zik a poli. Mi mondta, nem tudod beadni a clutchot, vagy hogy úgy... Tesó. Pro vagyok. Pro langósok vagyunk. Tesó. Pro-ra... amúgy itt is barom én. Hát tesó. Easy. Easy clutch, miről beszélsz? Easy clutch, bro. No way. Összes ezén a clutcholokat, eddig is ilyen könnyek voltak a clutchok. De érted? A gyerek az nem tudom mit csinál. Az így leesik a francba. Lényeg. Play. Oh my. Ki nem gondolt volna, hogy ez a pálya lesz? Azokat láttátok, azokat a klácsokat? Milyen jó, hogy ezt videóra veszem, mert így látjátok a klácsokat. Úgy innen nem tudok klácsolni. Hát nem is próbálom meg, nem hogy izé. Még kikapjak emiatt. Klácsogatás miatt. Tesó lehúz a brohok. Annyi az, hogy a gyerek azt Twitch-en élőzik. Én akarom az 50-et elérni. Szóval légy segítsetek.
iratkozzatok fel, és ha feliratkoztok, fogok csinálni egy saját játékot Robloxon. Annyit mondok, hogy az rohadt jó lesz az a játék, hogyha feliratkoztok. Bom, bom, bom. Tesó! Hoppá! Vissza, hely! Itt buktuk el az előbb. Azt hiszem. Azt hogy tud lehúzni a blokk? Azt láttátok? Ja, azt hiszem is lehúzott a blokkbakker. Mindegy, egy-egy. Ez így komoly volt. SG visszatért az SG. Most nagyon fogjuk csapatni oda az SG-t. Így csak 6 perc játszunk. Jó, ott számolja a másodperceket. Szerencsés lesz a klácsba, vagy nem? Nem vagyok szerencsés. Nem tudtam visszaugrani, mert lehúzott a blokk. Konkrétan lehúzott a blokk. Nagyon megköszönöm, hogyha a csengőt is ott lenyomjátok, hogy mindig értesítést kapjatok a legmenőbb tartalmakról. Nagyon-nagyon sokat fogok most közvetíteni nektek. Szóval remélem, hogy nagyon hamar elérjük az 50-et. Ha elérjük, minél fog kikerülni a játékon, amit én magam csináltam, és nagyon-nagyon hasonlítani fog a Steel Prayer. Direkt nem megkapcsolni. Fucking 10 évig csak elbírjuk venni, nem? Legalábbis én elbírom. Az van más kérdés, hogy ő el tudja. Itt beadom, jó? Itten klácsolok. Az is behúzott a lézer. Jaj, azt látjátok azt a bugot, amikor mind a kettőnről bemennénk ide a lézerek közé, és végigvinnénk 1000 végig. Csak az nagyon-nagyon kockázatos. Ez az a baj. Mi? Houston. Még egy meccset, légy. Jó, visszatértünk. Az SG-ben nyomatjuk, csapatjuk oda 1000-re. Oh my god! A Steel Prayer-ba írjátok kommenteket a Steel Prayer-ba, miket tudtok nekem felajánlani, akár indexbe, vagy örökbe, mert nekem most semmi nincs a bizonyban, de lehet, hogy 10 óra 30-kor tudok eventezni. És ha erre a helyes válasz igen. Jó! Hogyan? Igen?